Portugál. Basszus. Az nem is 3. De ez egyébként nekem megvan egy rombuszom. Ez nem rombusz. Dehogy nem. Krisztián rombusz. Jó, de hát. Nekem megvan egy Szíved? nem. Így csinálunk valami extra hipermagányat. Nyelvtálom. Mondjuk van egy házikom. Nagyjából, hogy is kell házikot csinálni, oda tudtam régen. Ja nem, ketten tudtunk csak házikot csinálni. Van egy abetűm. Ja. Abetűm, igen. Van egy abetűm. Amint ennél találtad? Mint Orsi. Kármid. Kálmán. Krisztián. Most csinálok embetűt. Valahogy csinálok embetűt. Csak közülnének ugyanak az ujjaink. Bakár már. Mit csinálom? Ez egy M. Nekem meg lesz egy M, mint Márton. D betű. Mint Teleki. Meg überelnek, nekem van egy... Teleki Márton. Mint Teleki Ákos. Nekem meg van egy G, mint Gábor. G, mint Gábor. G, mint Gömlös Gábor. Nekem meg van egy P, mint Pálócita. Jó, nekem van egy S, mint Simon. B, mint Basics, várjál. Inkább csinálj egy út, mint Orsi. Nem az a volt. Rasszos. B, mint Basics. Nekem van egy jó, még D, mint Dori. Überelem. D, mint Döcsi. Most rászkódik. Figyelj, mint XY. De még van. X. Mint alsó szerelmem, akinek nem emlékszem a nevére. David! Alsó szerelmem. David alsó szerelmem. David, nem voltam ennek biztos, az igen. Ez az alsó szellem, ez kétértelmű szó. Ez most mire? Alsó szellem, igen, szellem volt, jól mondod.